Mivel menjek Gödöllőre? Busszal? Vagy taxival? Ha taxival megyek, nincs semmi baj. A busszal? Két választás van. Vagy leülök, vagy nem. Ha nem, nincs semmi baj. Ha igen, két választás van. Vagy fiú mellé ülök, vagy lány. Ha fiú, nincs semmi baj. Ha lány, két választás van. Vagy megismerkedünk, vagy nem. Ha nem, nincs semmi baj. Ha igen, két választás van. Vagy szerelmesek leszünk, vagy nem. Ha nem, nincs semmi baj. Ha igen, két választás van. Vagy összeházasodunk, vagy nem. Ha nem, nincs semmi baj. Ha igen, két választás van. Vagy lesz gyerekünk, vagy nem. Ha nem, nincs semmi baj. Ha igen, két választás van. Vagy fiú lesz, vagy lány. Ha fiú, nincs semmi baj. Ha lány, két választás van. Vagy fog balettozni, vagy nem. Ha nem, nincs semmi baj. Ha igen, két választás van. Vagy fellép a színpadra balettozni, vagy nem. Ha nem, nincs semmi baj. Ha igen, két választás van. Vagy leesik a színpadról, vagy nem. Ha nem, nincs semmi baj. Ha igen, két választás van. Vagy meghal, vagy nem. Ha nem, nincs semmi baj. Ha igen, akkor inkább taxival megyek.